Sziasztok! A csatornámon mai napig az egyik legnépszerűbb videó a Keychron V6 Max. Ez ugye egy full size méretű billentyűzet, ami mai napig egy remek választás, ugyanakkor ma már nem mondható újdonságnak. Szóval egyáltalán nem lepődtem meg, hogy a Keychron kiadta ennek a billentyűzetnek a felújított változatát. Ez lett a V6 Ultra 8K. És most a Gamers Life-nak köszönhetően meg is nézhetjük, hogy miben fejlődött ez a billentyűzet az előthöz képest. A vékony fekete papírborítón a billentyűzet képe, a magyar zászló, valamint a Keychron és a 8K felirat lesz látható. Ezt eltávolítva hozzáférünk a gyártó logójával díszített masszív kartondobozhoz. A fedelet leemelve, majd a dokumentációt félretéve rögtön elénk tárul a nylonba csomagolt Keychron V6 Ultra 8K, valamint a doboz felső részében elhelyezett tartozékok. A csomagban megtaláljuk az USB-C kábelt, 3 szerszámot, egy USB-A, USB-C adaptert, néhány tartalékcsavart, illetve a Windows kiosztáshoz szükséges plusz billentyűzet sapkákat is. A mellékelt szerszámok ezúttal sem változtak, és továbbra is mindegyik fényből készült, ami kifejezetten jó hír a tartóság szempontjából. A csomag része a billentyűzet szétszereléséhez szükséges imbuszkulcs, a mágneses csavarhúzó, valamint a jól ismert kombinált keycap és switch kiszedő eszköz is. Utóbbi különösen praktikus, hiszen egyetlen szerszámmal elvégezhető vele a kupakok és a kapcsolók eltávolítása is. Aki ismeri a korábbi Keychron V-szériás modelleket, annak nem lesz meglepetés, hogy a Keychron V6 Ultra 8K háza is műanyagból készült. Ez persze nem feltétlenül jelent kompromisszumot, hiszen a Keychron ennél a szériánál régóta bizonyítja, hogy a műanyag kivitel is lehet masszív és prémium érzetű. Mivel egy teljes méretű modellről beszélünk, ezért a hosszúsága 446 mm és ehhez 149 mm-es szélesség társul. Az előső magassága a keycapek nélkül 24,7 mm lesz a billentyűzetnek, szóval a csuklótámasz szerintem megfontolandó hozzá. Az alsó részen ezúttal is két több fokozatban állítható, kitámasztható lábat találunk, amelyek végeit, valamint a billentyűzet sarkait csúszásgátló gumitalpakkal látták el. A műanyag konstrukció ellenére a tömege kifejezetten tekintélyparancsoló, körülbelül 1136 g, ami kiváló stabilitást biztosít használat közben. A Keychron V6 Ultra 8K belső felépítésére sem lehet panasz. A cég továbbra is nagy hangsúly fektet a minőségi hangzásra és a jó gépelési élményre, amit a több rétegből álló belső csillapítás is remekül alátámaszt. A gasket mount felfüggesztés természetesen itt is alapfelszereltség, és akárcsak az elődmodell esetében ezúttal is kiválóan teszi a dolgát. Ennek köszönhetően a leütések kellemesen rugalmasak, miközben a gépelési élmény egyenletes és kifinomult maradt. A billentyűzet jobb oldalán hátul kapott helyet a 2,4 GHz-es USB vevő dedikált tárolórekesze, ahol a vevő majd mágnesesen rögzül, így szállítás közben sem kell attól félnünk, hogy netán elvész. Bal oldalon találjuk a csatlakozási módok közötti kapcsolót, amellyel egyszerűen válthatunk a vezetékes, a 2,4 GHz-es és a Bluetooth üzemmódok között. Emellett itt helyezkedik el a Windows Macintosh váltókapcsoló, valamint az USB-C csatlakozó is, amin keresztül majd tölteni és használni is tudjuk majd ezt a terméket a mellékelt kábel segítségével. A knop továbbra is a megszokott helyen található, nem sokkal az Enter fölött. A pozíció tehát nem változott, a megjelenés viszont némileg megújult. Az új dizájn leginkább a felső felületen különbözik, ahol egy finom bemélyedést találunk. Ez elegánsabb megjelenés kölcsönöz neki, bár forradalmi változásról azért itt nincs szó. A jó hír pedig az, hogy aki a korábbi kialakítást kedvelte jobban, az továbbra is használhatja azt, mivel a rögzítés és a méret változatlan maradt, így a régebbi Keychron knobok is kompatibilisak vele. A kapcsolók terén azonban jelentős változás történt. A Keychron ezúttal elbúcsúzott a korábban használt Gateron Jupiter switchektől, a helyüket pedig a saját fejlesztésű Keychron Silk POM kapcsolók vették át. Ezeknek a switcheknek a teljes háza POM anyagból készült, ami kifejezetten kedvező hatással van a hangzásra. A POM alacsony surlódása simább működést és kellemesebb, mélyebb akusztikát eredményez. Az RGB rajongóknak sem kell aggódniuk, a felsőház kialakítása megfelelő fényelterjesztést biztosít, így a világítás továbbra is látványosan érvényesül majd.
A nálam járt tesztpéldányba a cég Silkpon Banana kapcsolói kerültek. Ezek 5 pines gyárilag kent taktilis kapcsolók, 3,4 mm-es teljes úttal rendelkeznek és 2 mm után kapcsolnak majd. A gyártó 50 millió leütéses élettartamra hitelesíti őket. Ez a billentyűzet is HZWeb kialakítású, így bármikor könnyedén cserélhetőek benne a switchek forrasztás nélkül. A PCB-n a ledek ezúttal is déli irányba néznek, éppen ezért a feliratok a keycapek alsó felére kerültek. A cég osabb profilú keycapjei már ismerős lesz azoknak, akik korábban is használtak Keychron billentyűzetet, hiszen nem ez lesz az első alkalom, hogy ezzel a profillal itt találkozunk. A vékonyfalú ABS műanyag átereszti majd a fényeket, így az RGB világítás jól érvényesül a feliratokon keresztül. A keycapek ezúttal is magyar feliratozást kaptak, ami sok felhasználó számára továbbra is komoly előny. A világos és sötét-szürke színkombináció viszont az új lenyomatokat továbbra is nagyon gyűjti, így időnként érdemes lesz majd letisztítani ezt a felületet, hogy az megőrizze a tiszta megjelenését. A Space billentyű hosszú, üreges belső tere ezúttal is ki lett tömve, ami már önmagában is sokat javít a hangzáson. Ezt a megoldást a jól beállított és megfelelően kent stabilizátorok egészítik ki, így a nagyobb billentyűk lenyomása során sem tapasztalunk majd csörgő-zörgő hangot. A stabilizátorok gyárilag korrekt kenést kaptak, a Space alatti üregek kitöltése pedig tovább finomítja az összhatást. A Keychron V6 Ultra egyik újítása a 8K polling rate, amely majd vezetékes módban is elérhető lesz. A mellékelt fekete kábel szövetborítást kapott, és mindkét végén USB-C csatlakozó található. A csomag része egy USB-A, USB-C adapter is, amivel könnyedén csatlakoztathatjuk majd ezt a billentyűzetet a hagyományos PC portokhoz. Ugyanez a kábel szolgál a beépített 4000 mAh aksi töltésére is. A gyártó szerint a billentyűzet nagyjából 200 órát bír bekapcsolt RGB világítás mellett, míg világítás nélkül akár 660 órás üzemidő is elérhető, ami kategóriájában kifejezetten jó értéknek számít. A mai teszttermék azonban nem csak vezetékes módban használható, hanem vezeték nélkül is. A 2,4 GHz-es kapcsolat az USB-A vevőegységen keresztül érhető el, és ebben az üzemmódban is biztosított a 8K polling rate érték, ami azért nem túl gyakori a piacon. Emellett rendelkezésre áll a Bluetooth 5.3-as kapcsolat is, amellyel akár 3 különböző eszközhöz is párosíthatjuk ezt a billentyűzetet. Ez különösen hasznos lehet több eszközös munkakörnyezetben, például laptop, tablet és PC között váltva. Az EMK firmware megjelenése a legfontosabb szoftveres változás a korábbi generációkhoz képest. Ez nem azt jelenti, hogy a klasszikus QMK VIA élmény eltűnik, inkább az, hogy a Keychron egy új firmware alapokra helyezi a vezeték nélküli funkciókat és az energiahatékonyságot. A gyakorlatban ez majd azt jelenti, hogy továbbra is böngészőn keresztül tudjuk majd testre szabni a billentyűzetünket, a kiosztások, a makrók, a rétegek és az alvási beállítások ugyanúgy szerkeszthetőek, mint eddig. A felhasználó élmény tehát nem változik drasztikusan, viszont a háttérben az EMK felel a vezeték nélküli működés hatékonyabb kezeléséért, ami hozzájárul a jobb aksi üzemidőhöz is. Az előtthöz képest szintén fontos változás, hogy most már nem csak a per-key RGB lesz támogatott, hanem a fények keverése is megoldott lesz már. A V6 Ultra 8K hozta azt, amit elvártunk tőle, egy már eleve jól sikerült alapot csiszolgatott tovább a Keychron. A vezeték nélküli üzemidő érezhetően jobb lett, a kapcsolók pedig finom hangoláson estek át, ami a gépelési élményen is érezhető.
A 8K-s Polling Rate papíron egy jól hangzó szám, ha viszont valakinek kifejezetten a kompetitív játék a fő szempont, akkor továbbra is inkább a Keychron Hall Effect kapcsolós modelljeit érdemes megnézni, ahol az analóg vezérlés és az alacsonyabb input latency valódi előnyt adhat. Úgy gondolom, hogy akinek a birtokában van egy Keychron V6 Max, annak nem feltétlenül éri meg az Ultrára váltani. Viszont ha új billentyűzetet keresel és fontos a full size méret és a magyar felirat, akkor a V6 Ultra 8K-val szerintem mindenképpen számolnod kell. Ez a billentyűzet jelenleg a Gamers Life és az Afterhours oldalán is elérhető, nagyjából 50 000 forintos áron. Vásárlásnál a Peter P. kuponkód használatával egy kis kedvezményt is el tudsz csípni, így valamivel kedvezőbb áron tudod majd beszerezni ezt a modellt. Gondolom nem fogok nagy meglepetést okozni, hogyha bejelentem, hogy ezután megnézzük majd a Keychrontól a Q6 Ultra 8K-t is, ami ugye a cég felső kategóriás billentyűzete, szóval érdemes lesz majd akkor is visszatérni, hiszen ezt a billentyűzetet már tesztelem egy ideje. Ha tetszett a videó, egy like vagy egy komment sokat segít, és az algoritmus is hálás lesz érte. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!